Jeremy Wade vagyok. Biológus, a veszélyes halak, a nagyok, a rosszak és a csúfak hatalmas rajongója. Micsoda szörnyeteg! Mai epizódunkban egy az államokat megszálló ragadozóra vadászom. Vigyázzanak a gyerekeikre! Embereket ért támadásokról is beszámoltak. Azt mondják, a vízen kívül is életben marad, sőt, mászni is képes. De vajon mindebből mennyi igaz? Elhatároztam, hogy eloszlatom a kételyeket, és személyesen győződöm meg arról, e bestia valóban emberekre támad-e? Jogosan előzi-e meg hírneve? És kiszoríthatja-e az őshonos fajokat? A gyilkos kígyófejű. Már több mint 20 éve tanulmányozom a veszélyes édesvízi halakat, de ilyennel még én sem találkoztam. A weboldal szerint falkában vadásznak, azt írja, harapásuk mérgező, mindent elfogyasztanak, ami az útjukba kerül, még fajtársaikat is. Légköri levegőt is képesek lélegezni, sőt, mászni is tudnak. A beszámolók még a dinoszauruszokat is megelőző történelem előtti lényképét festik le elénk abból az időből, amikor az első halak kezdték elhagyni a mocsarakat. Állítólag Malajziában egy férfit kasztrált is egy ilyen. Tájföldön pedig kioltotta valaki életét. Hogy kiderítsem, igazak-e a rémtörténetek, Délkelet-Ázsiába utazom, ahol nem csak szemtanúkat, de magát a szörnyet is felszeretném kutatni. A kígyófejű hal vérszomjasnak született, szörnyé váló szépség. Úgy tűnik, magánál jóval nagyobb prédától sem retten meg. Ha csak a fele igaz annak, amit olvastam róla, ezzel a szörnyeteggel bizony vigyázni kell. Szemtől szemben szeretnék találkozni vele, és megtudni, vajon valóban életben marad-e a szárazföldön, és képes-e mászni is. Vajon igaz, hogy mindent felfal, ami az útjába kerül, és a faj szinte vírusként terjed? Az állítólagos gyilkos után azonban nem ős hazájában kezdek nyomozni. Florida déli részén vagyok, és egy idegen faj után kutatok, ami átutazta a félvilágot, és most itt is új babérokra tör. 2000-ben Miami mellett egy furcsa hal akadt Bob Newland horgára. Hogy megtudja, mit is fogott, szakértők segítségét kérte. Amikor megmutattam a halat, nem tudták azonnal megállapítani, hogy mi is az. Egy vastag enciklopédiát lapozgatva aztán végül mégis sikerült azonosítani. Így derült ki, hogy egy kígyófejű halat sikerült kifognom. Aztán szerették volna tudni pontosan hol fogtam. Mondtam, hogy egy golfpálya tavában. Kérték, hogy azt is fedjem fel, melyik lyuknál volt. A megbízott szakértőnek, Paul Schafflandnek gyorsan kellett cselekednie. Reméltük, hogy csak egyetlen tóban élnek, mert akkor könnyedén ki tudtuk volna írtani őket. Amikor azonban a környező csatornákat is átvizsgálták, Ez is az 583 mm. látták, hogy a betolakodók már azokat is elfoglalták. Itt a csatornák valóságos labirintust alkotnak. Ha akartunk, sem teremthettünk volna ideálisabb életteret a faj számára. Schaffland a Canamarulius fajjal küzd, de a kígyófejű halak, a Canidae népes családja csaknem 30 különböző fajt számlál, amelyek mérete jelentősen eltér egymástól. Vannak köztük zsebkés nagyságúak, de némelyik egyedei akár az 1 méteres hozt is meghaladhatják. Testük megnyúlt, színezetükkel környezetükbe olvadnak. Fogaik félelmetesek, és a lesből támadó ragadozók állítólag kivételesen agresszívek is. Életterük Afrika trópusi régióitól a távol-keleten át egészen Oroszországig terjed, és hódító útjuk még nem ért véget.
Röviddel Newland felfedezése után Marylandben egy másik faj, a Cana argus is felbukkant. Ennek képviselői úgy fejlődtek, hogy a zord szibériai teleket is átvészeljék. Felfedezése a kormánynál és a médiában is megkondította a vészharangot. Egy csúcsragadozók mindent felfalnak, ami az útjukba kerül. 3 napig életben maradnak a szárazföldön. Sőt, a beszámolók szerint emberre is támadnak. A lakosok telefonon kérdezgették, elengedhetik-e egyedül iskolába a gyerekeiket, és kint hagyhatják-e a kedvenceiket az udvaron. Ez alatt az Egyesült Államok Hal- és Vadvédelmi Minisztériuma attól tartott, hogy az inváziós faj ökológiai katasztrófát is okozhat, így egy egész tavat megmérgeztek, csak hogy ezt elkerüljék. Ám minden erőfeszítésük ellenére sem sikerült kiírtani, így már 5 államban telepedett meg. A médiafelhajtás egy dolog, de ha már az állam is hatalmas összegeket öl egy halfaj ellen folyó hajtóvadászatba, tudhatjuk, hogy nagy a probléma. Sosem gondoltam volna, hogy egy csendes kertvárosban fogok olyan halra horgászni, amiről úgy tartják, rosszabb, mint a pirányá. Florida déli részén vagyok, nem messze onnan, ahol a kígyófejű halak először felbukkantak. Hogy egy ilyen betolakodót horogra akasszak, olyan csalit használok, ami élő préda látszatát kelti. A legtöbb csali esetében a horog szabadon marad, ám ha erre harap rá a hal, ez történik. Nézzék! Alam Zaremba mellé szegődöm, akinek nagy tapasztalata van a kígyófejű halak horgászatában. Nagyon szép. Nézze csak, ott is van. Az első dobás. A hal azonnal rá is rabolt. De sajnos nem lett meg. Majdnem. Még egy kígyófejű. Amikor rabolnak, csak egy lehetőségünk van, és ha azt elszalasztjuk, nem Mivel próbálkoznak újra. táplálkoznak? Csak hallal? Bármivel, ami mozog, és A amire le tudnak felnőttek csapni. magányos vadászoknak tűnnek. Nem rajban úsznak, mint a piranyák. Ahogy itt időzöm, megtapasztalom, hogy a csatornákban valósággal hemzsegnek a kígyófejűek. Kapás volt. Az volt. Dobjon be oda, messzire, talán ott van néhány kis barátja. Szép dobás. Mindeközben azon töprengek, vajon a faj már megtelepedett itt is? Megtelepedett. Nem lehet őket kiírtani. Úgy tűnik, szeretik a sekély vizet. Főleg, ha vannak növények, amik közé elbújhatnak. Látta? Hadd kapjon rá, vágjon be neki rendesen. Rajta van. Oldalról csapott le, úgy 1,5 méterről. Csak úgy kilőtt. Horogra akadt az első kígyófejű halam. Nem túl nagy, de annál hevesebben tiltakozik. Ez az, megvan. Az első kígyófejűm. Most, hogy a kezem közé került egy, már látom, miért is nevezik kígyófejű halnak. Hosszú, vékony, izmos hal. Véleményem szerint a kígyószerű halak mindig erősen küzdenek. Ez egy Cana marulius. Ez a kis folt itt a különleges ismertetőjele. Nézzük, mit rejt a szája. Igazi ragadozó fogak. E faj nem csak apró halakkal táplálkozik, hanem békákat is elfogyaszt. Én is egy békát utánzó csalit használtam, sőt, gyíkokra, patkányokra és kisebb kacsákra is lecsap. Nyilvánvalóan ragadozó, de vajon megérdemli veszedelmes hírnevét?
Az interneten percek alatt találhatunk felvételeket olyanoktól, akik kedvtelésből tartanak kígyófejű halakat. Ez történik, ha élő halat kapnak. A kígyókhoz hasonlóan ezek is az élő eleséget kedvelik. A kis halaknak esélyük sincs elmenekülni, olyan villámgyorsan csapnak le. Gyakran halljuk, hogy a ragadozók agresszívek, de valójában okkal ölnek. Fenn kell tartaniuk magukat. Azonban úgy tűnik, ezek a halak csupán reflexből gyilkolnak. Ketté harapják, ami mozog, és a sorsára hagyják. Nagy gyakorlatom van a ragadozó halak horgászatában, de a rablás pillanatát ilyen közelről látni hátborzongató. A kígyófejű halak valóban született gyilkosoknak tűnnek. Ezek a kis kedvencek azonban csupán snecik. Képzeljük csak el, mit művelhetne egy 20 kilós példány egy gyerekkel vagy egy kutyával. A felvételeket nézve felmerül bennem a kérdés, hogy vajon ki és miért engedte szabadon bestiákat az államokban. Bejelentés érkezett. Dél-Floridában Pat Reynolds hadnagy rajta tartja a szemét az illegális vadállatkereskedelmen, és épp az imént kapott egy bejelentést. Valószínűleg sósvízi árut hoznak, olyan halakat, amikkel tilos kereskedni. Amikor a faj először felbukkant az itteni vizekben, mi volt a szerepe az ügyben? A biológusok riasztottak. Erős volt a gyanú, hogy a keleti, ázsiai üzletekből származhat. És valóban az első boltban, ahová bementem, árusították is. Egészen New Yorkig visszakövettük a halakat. Onnan hozta egy nagykereskedő, tőle vásárolták. Ellenőriztem a Miami repteret is, és kiderült, hogy azon keresztül hozták be. Letartóztattunk néhány embert, és lefoglaltuk a halakat. Egy élő kígyófejű hal birtoklását akár börtönnel is jutalmazhatják, azonban horgászata és húsának árusítása megengedett. Az ázsiai amerikaiak körében különösen kedvelt, ám nem csupán jó ízű húsa miatt. Mennyibe kerül? Darabja $15-20. Darabja? Igen. Igen, értem. Gyógyhatást tulajdonítanak neki. Úgy hiszik, az ebből készült leves, különösen a műtétek után, segíti a felépülést. Támogatja a Ezért gyógyulást. fizetnek érte ennyit. Úgy gondolják, szándékosan engedtek kígyófejű halakat szabadon, hogy később kifogják és eladják őket. Tehát nem egy hobbi állattól szabadultak meg, mert túl nagyra nőtt? Nem, valaki egy vállalkozó szándékosan telepítette Értem. őket, hogy később kifoghassa. És ne kelljen New Yorkból hozatni. Mindig azt tanácsoljuk, ha kifognak egy ilyet, ne dobják vissza. A húsa finom, süssék meg maguknak. Egész nyugodtan. A hadnagynak nem sikerült kézre kerítenie a kígyófejűt Floridába betelepítő vállalkozót, és amióta 2000-ben megjelent, jócskán elterjedt. Éppen a csatornahálózat peremén vagyok, ami az Everglades Nemzeti Parkkal határos. Vajon a kígyófejű halak eljuthattak idáig? Valami van ott? Valóban, az egy zöld szemfoltos bölcsőszájú hal, ugye? Azok territoriálisak. Bizony, bizony. Ez a faj sem őshonos itt. Ám ezt betelepítették annak érdekében, hogy kontrollálja az olyan inváziós fajokat, mint a tilápia. Mivel nem bírja a hidegebb vizet, nem is terjedt el. Ez a faj is messze van az ős hazájától. A zöld szemfoltos bölcsőszájú hal az Amazonasban honos. Született ragadozó, ám hatalmas szájában kevesebb fog ül, mint a kígyófejűjében. Érdekes, hogy e fajt is díszíti itt egy folt. Ezért nevezik szemfoltos halnak.
A két faj testalkata is jelentősen eltér. A bölcsőszájú teste oldalról lapított, a kígyófejűjé felülről, ami, ha a földre pottyan és vergődni kezd, még haladni is képes valamennyit. Így tud akár új helyre is költözni, ami komoly aggodalomra ad okot. Röviddel felbukkanásuk után a kígyófejű halak megragadták a filmesek fantáziáját. És a vízből kimászó, kutyákat és gyanútlan embereket megtámadó szuperhalként ábrázolták. A vászonról visszanéző szörnyet egyszerű a puszta képzelet szüleményének elkönyvelni, ám érdekes módon nagyrészt tényeken Néhány alapul. tulajdonsága teljes mértékben valós. A kígyófejű halak képesek életben maradni a szárazföldön. Néhány még haladni is, és valóban kivételesen agresszívak. Mindezek alapján vajon bizonyos körülmények között valóban fenyegetést jelenthetnek ránk? Ray Waldner halbiológus alaposan tanulmányozta a kígyófejűeket. Képesek a levegőből kinyerni az oxigént. Előfordul, hogy kiemelik a fejüket a vízből, levegőt vesznek, majd ismét lebuknak. Kopoltyúik fölött egy különleges szerv helyezkedik el, amely kezdetleges tüdőként funkcionál. Amikor a hal a légkörből nyel levegőt, az abban lévő oxigént a szervet dúsan átszövő erek veszik fel. Oxigénben rendkívül szegény vizekben is megélnek. Olyanokban, amikben más fajok nem. Továbbá így a vízen kívül is életben maradnak egy darabig. But it also allows a fish to live out of the water. Hollywood eddig eltalálta. De vajon a szárazföldön elég mozgékonyak, hogy fenyegetést jelentsenek? Paul Schaffland néhány éve a laborjában megvizsgálta ezt. Mozog, de nem igazán halad egy adott irányba. Nagy részt csak így feküdtek és egy kicsit csapkodtak. A mellúszóik gyengék, nem tudják megtartani magukat. És úgy tűnik, hamar elfáradnak. A szakértők egyetértenek, hogy néhány faj valóban képes a szárazföldi helyváltoztatásra, ahol jellemzőek az időszakos áradások, így módon telepednek meg új folyókban és tavakban. A teraszon portyázó szörnyeteg azonban csupán mítosz. Láttam, milyen gyorsan és erősen csapnak le az elemükben lévő kígyófejűek. Rendkívül agresszívak. Mindenbe belekóstolnak, ami a közelükbe megy. Az emberekre jelentett potenciális fenyegetést félretéve leginkább arra vagyok kíváncsi, mi történik más állatokkal, amikor szemtől szembe kerülnek egy kígyófejű hallal. Nem hinném, hogy sok olyan élőlény van, aminek ne támadnának neki. Kétségkívül az őshonos sügérekkel és naphalakkal táplálkoznak, de számos más faj is szabad préda számukra. I think all of those are fair game, and there are numerous others as well. A Canna marulius táplálkozási szokásaiban az a különleges, hogy bármit elfogyaszt. Ha valami elég közel van és befér a szájába, megeszi. Itt láthatjuk egy példány gyomrát. Ez egy tilápia, de őshonos fajok is szerepelnek az étlapján. Ez például 2 szúnyogírtó fogasponty. Ez egy rák, ami szintén egy ilyen halból került elő. Ez egy óriás varangy. Kígyót is találtunk már bennük, amint látják, az egész kígyót elfogyasztotta. Itt kannibalizmus bizonyítékát látjuk, ez egy fiatal példány. Még teknősökre is lecsapnak, ízlésük rendkívül változatos. Egyre inkább úgy tűnik, hogy a kígyófejű halak mindent letarolnak, ami az útjukba kerül.
Jelenlétük katasztrofális következményekkel járhat az őshonos halfajokra és a vízi élőlényekre nézve. That's where the problem lies. Úgy tűnik, a kígyófejű halak vannak fölényben, hiszen képesek életben maradni az oxigénszegény vizekben, sőt, a nőstények évente 100 000 utódot is képesek produkálni. Ez sajnos csak a kezdet. Engem leginkább az aggaszt, hogy kivételes utódgondozó magatartást tanúsítanak. Vehemensen védik kicsinyeiket és agresszívan rátámadnak mindenre, ami megközelíti őket, vagy fenyegetést jelent rájuk. Ennek köszönhetően a kígyófejűek rendkívül gyorsan szaporodnak, ráadásul igen kevés őshonos ragadozó kísérli meg elejteni őket, így szinte semmi sem tartja őket kordában. Ám ez nem volt mindig így. 80 évvel ezelőtt az Egyesült Államokat olyan szörnyek lakták, amelyek játszi könnyedséggel bántak volna el bármilyen kígyófejűvel. A félelmetes aligátorhal akár 3 méteresre és 140 kilósra is megnőhet. Szájában törszerű fogak sorakoznak, és testét prehisztorikus kinézetű páncél védi. Ám mivel állítólag emberekre támadt, szuperragadozót szinte teljes természetes élőhelyéről kiirtották, ökológiai vákumot képezve ezzel, ami remek lehetőséget kínált az olyan opportunista vadásznak, mint a kígyófejű hal. A kígyófejű halakat csupán egy töltés akadályozza abban, hogy megfertőzzék az Everglades Nemzeti Parkot is, amely létfontosságú menedéket nyújt a veszélyeztetett fajok számára. Borzasztó hírneve ellenére a kígyófejű hal csupán egy a Floridára szabadult egzotikus vadállatok közül. Évente úgy 200 millió élőállatot szállítanak az Egyesült Államokba, hogy ellássák a több milliárd dolláros díszállatpiacot. Floridában számos idegen lógott meg tulajdonosaitól és ütött a nyát véglegesen. Hogy lássam, mennyi idegen halfaj él itt, továbbá kontextusba helyezzem a kígyófejű hal invázióját, csatlakoztam a hal és vadvédelem csapatához, amely épp a csatornákon járőrözik. Egy apró elektromos impulzus rövid időre megbénítja a közeli halakat, amiket így könnyedén összegyűjthetünk, és a későbbi vizsgálatig egy tartályba helyezhetünk. Ez egy floridai kajmánhal, szép, most látok ilyet először kifogva. Az ehhez hasonló őshonos fajokat visszaengedik, de az olyan betolakodókkal, mint a kígyófejű halak, végeznek. Bámulatos, hogy milyen gazdagságban élnek egymás mellett őshonos és egzotikus fajok egyetlen csatornában. Egy órányi munka után átvizsgáljuk a fogást. Ez itt 20 centi. És 140 g. Egy kékkopoltyús naphal, honos faj, visszaengedjük. Olyan, mint a zsákba macska. Tilápia, 129 mm. 60 g-os. Egzotikus faj. Ez nem idevalósi, megy is a dobozba. Szemfoltos bölcsőszájú, 326 mm. 750 g-os. Bár nem honos faj, az állam telepítette be, tehát van tartózkodási engedélye. Nem illegális bevándorló. Visszamehet. Kígyófejű, 691 mm. Tehát ez 215 g. Neki nincs szerencséje. Megy a dobozba.
A környék igazi olvasztó tégely. Vannak itt halak Afrikából, Dél-Kelet-Ázsiából és Közép-Amerikából is. Floridában 32 egzotikus halfaj telepedett meg, és ezek közül a kígyófejű halat tartják a legfinomabbnak. Martin Arastiki, egy helyi horgász, felajánlotta, hogy elkészíti nekem. Készen is van. Remek. Az igazság pillanata. Azt hallottam, hogy nagyon finom. Tegyen rá egy kis szószt. Melyik? Bármelyikből. Szép fehér. Valóban nagyon finom. Örülök, hogy ízlik. Bár a kígyófejű húsának tulajdonított gyógyhatásról nem tudok beszámolni, megerősíthetem, hogy valóban nagyon ízletes és kiadós. Ebből kifolyólag furcsállom, hogy alig horgásszák, hiszen a sport jó szórakozást is kínál, miközben a betolakodókat is kordában tartaná. Nehéz megjósolni, mennyire is fognak elterjedni. Azonban az államokban egy másik illetéktelen behatoló is tanyát vert, ami talán fényderíthet arra, merre tart a kígyófejűek története. Ezért a következő állomásom az Illinois folyó. Greg Sass kutató és hajóskapitány semmit sem bíz a véletlenre. Miért a háló? Ez megvédi a hajóvezetőt. Mi történt? Előfordulnak hatalmas példányok, amik olyan nagy lendülettel ugranak ki, hogy egyszerűen kiukasztják. 40 évvel ezelőtt harcsatenyésztők halakat importáltak Kínából, hogy azok természetes módon tisztítsák meg a halastavak vizét. Ám néhány példány rövidesen elszabadult, és elkezdte belakni a Mississippi folyórendszert. A kígyófejűek esetéhez hasonlóan kezdetben ez nem tűnt nagy problémának, majd szinte egyik napról a másikra elfajultak a dolgok. Valósággal nyüzsögnek itt a halak. A felszín ugyan nyugodt, de odalent hemzsegnek. Az igazi műsor akkor kezdődik, amikor Greg gyorsít. Ezek fehér busák, amelyek itt akár 18 kilósra is megnőhetnek, komoly veszélynek kitéve bárkit, aki nyitott csónakkal közlekedik. Törték már hajósok bordáit, és lökték le őket a fedélzetről. Ha nem jóját. Egy dolog látni a pöttyöket a szonáron, de csupán a motor hangja elég, hogy ilyen tömeges menekülést váltson ki. A folyó minden egyes mérföldnyi szakaszán akár 13 tonna is élhet belőlük, ami tekintve, hogy a torkolat több száz mérföldre fekszik, töménytelen mennyiségű hal. 10 éve még szinte nem is ismerték itt a fajt, amely mára már szinte elfoglalta a folyót. Szinte gázolunk a halban. Nézzék, itt a víz már inkább ezüstös, mint zöld. Azt is érezni, ahogy a hajónak verődnek. Ide nem is kell bot, a halak egyszerűen beugranak a hajóba. A faj sikerességének kulcsa itt látható. Az élénkvörös kopoltyú előtt egyfajta szűrő helyezkedik el, ami 4 mikronos nagyságig szűr ki mindent a vízből. Mintha mi minden lélegzetvételünkkel táplálékhoz is jutnánk. Olyan hatékony, hogy a halak folyamatos táplálkozása nem hagy ennivalót az őshonos, szintén szűrve táplálkozó fajoknak. Míg ezek gyarapodnak, a honos halak fogyatkoznak, ugyanis táplálék hiányában nem érik el a megfelelő testsúlyt a szaporodáshoz. Így lassan eltűnnek.
Az őshonos fajok kiszorításával együtt a halászati ipart jelentősen megkárosíthatják. Ha egy egyszerű kis szűrvetáplálkozó ilyen katasztrófát tud okozni, mire lehet képes egy nagypályás ragadozó? Vajon a kígyófejűek is kontrollálhatatlanul el fognak szabadulni? Úgy gondolom, komoly problémák fognak felbukkanni az elkövetkező évek során a kígyófejűeknek köszönhetően, melyek nem csak versenyeznek az őshonos halakkal, de vadásznak is rájuk. Megvan bennük a lehetőség a teljes A térhódításra. Canna argus és a Marulius együtt szinte teljesen leigázhatják Észak-Amerikát. Ha ez bekövetkezik, egy 30 millió dolláros iparban keletkezhet hatalmas kár, ami még nem is a jéghegy csúcsa. Újabban a család egy harmadik képviselőjével is találkoznak elszórtan Maine és Arkansas között. A vörössávos kígyófejű hal egy borzasztó hírnevű, valóságos szörnyeteg, amely egy 5 éves gyerek súlyát is elérheti. Hallottam, hogy emberekre támadtak. Sőt, valakit meg is öltek. And even a case of one individual being killed by a giant snakehead. Hogy saját szememmel is lássam a potenciális betolakodót, és kiderítsem, valóban olyan veszélyes, mint mondják, a világ másik végére vezet utam. Tájföldön járok, és nem is vesztegetem az időt. Azonnal indulok a Khao Lamhez, a Kwai folyó egyik távoli gátjához, amely a burmai határ közelében fekszik. Kiváló élőhely a kígyófejűek számára, és épp a monszun idején érkeztem, amikor e halak a legagresszívebbek. Ebben az évszakban szaporodnak, és állítólag ilyenkor mindennek nekiugranak, ami csak megközelíti ivadékaikat, még az embernek is. Azonban húsuk itt kedvelt étel, és sokan tenyésztik is őket. A kígyófejű halak erre valóban alkalmasak, hiszen remekül tűrik az oxigénszegény vizet. Láthatják, itt is feljönnek levegőt venni. Ráadásul még tetszetősek is. Kicsinek nagyon szépek. Érthető tehát, miért kedvelt díszhalak például Floridában. Még ekkora tömegben is remekül megélnek az ivadékok. 1 hónapos korukra megduplázzák súlyukat, és még vérszomjasabbak lesznek. A reggeliük halpép, de még sosem etették őket kézzel. Így igazi próbatétel lesz az idegeim számára. Láttam, ahogy ezeknél alig nagyobb példányok újnyi méretű halakból téptek ki darabokat. Csipkednek már. Jaj! Növendékkorukig rajokba verődnek és együtt táplálkoznak. Kezdenek értelmet nyerni a telhetetlen rajokról olvasott történetek. Azért utaztam ide, hogy megtudjam, a vörössávos kígyófejű hal valóban megtámadja-e az embert, ugyanis az erről szóló beszámolók csupán erre a fajra korlátozódnak. Szombat a folyó mellett él, és gyakran találkozik az agresszív halakkal. A víz alá kellett merülnie, hogy megjavítsa a tutaját. Miközben dolgozott, megérezte, hogy van valami mögötte. Búvóhely híján szemtől szembe került egy vörössávos kígyófejű hallal, ami fenyegetően még szét is tárta az uszonyait. Mielőtt Szombat megmozdulhatott volna, a hal már meg is marta a lábát. Az orvosok nem hitték el, hogy egy hal tehető ezért felelőssé. Úgy gondolták, hogy kutya harapta meg, és veszettség elleni oltást adtak neki. Ez egy igen drámai példája egy ok nélküli támadásnak. A történet alátámasztja, hogy a vörössávosok önmaguknál nagyobb élőlényt is megtámadnak. Nem állnak meg a saját súlycsoportjuknál.
Közeli rokonához, a Canamaruliushoz hasonlóan a vörössávos is lesből támadó ragadozó, ami a rejtek helyekben gazdag területeket kedveli. Több órán át próbálkoztam a part közelben és a kis öblöknél, ám eredménytelenül. Itt teljesen eltérő módon kell léprecsalni a kígyófejűeket, mint Floridában, ahol gyorsan lecsaptak a csalira. Szombat története még ekkor is a fülemben csengett, így egy elhagyott tutaj mellé dobtam, és kapás! Egy vörössávos kígyófejű hal. Ugyan ez csak tized akkora, mint egy kifejlett felnőtt, de erősen tiltakozik. Jó sok foga van. Vajon be tudok ide nyúlni? Kígyószerű megjelenésének köszönhetően néhány területen úgy vélik, harapása mérgező, de szerencsére ez nem így van. Jó élesek a fogai a kis fickónak. Rettenetes hírneve ellenére gyönyörű szép hal. Kézből etettem a mohó ivadékokat, és megpróbált megcsócsálni egy harcias növendék. De a helyiek szerint, ha igazi óriás szeretnék fogni, meg kell látogatnom a gurut. Még beljebb kell hatolnom a területre, hogy megtalálhassam a kígyófejűek guruját. Kundár e halak igazi szakértője. Az elmúlt 20 év során páratlan tudást gyűjtött prédájáról. Nyugodtan elfelejthetjük a hálókat és a botokat. Dar számára a vörössávos vadászata sokkal inkább hasonlít egy fegyveres küzdelemre, és csak a szigonypuskában bízik. Egyetlen probléma, hogy a szigonypuskát sokáig tart újra tölteni. Így feltalálta a sajátját, ami sokkal egyszerűbb, de hatékonyabb is. A legelőnyösebb tulajdonsága, hogy rendkívül gyorsan újra lehet tölteni, ami, mint elmondja, kulcsfontosságú, ha olyan halra vadászunk, ami párban dolgozik. A kígyófejűek a halak körében szokatlan módon védelmezik utódaikat, ám Dar megfigyelései még egy árnyalatot visznek a történetbe. Míg az apa utódai közelében marad, az anya távolabbról figyel, készen megtámadni bármit, ami látszólag fenyegetést jelent a kicsinyeire. Dar minden kutatónál közelebbről figyelheti meg a fajt, ami annak köszönhető, hogy ezen nem egyszerűen megélhetése, hanem élete is múlik. Tudja, hogy akkor is figyelnie kell, ha már meglőtt egy halat. Errefelé hallani történeteket olyanokról, akiket csúnyán megmartak a halak. De még egy ennél is nyugtalanító pletyka nyomába eredek. Burmától alig 19 kilométerre kelek át a gáton. Előfordul, hogy páran néha átsurrannak az országból egy-két napra horgászni, majd fogásukkal eltűnnek a dzsungelben. Hozzá vagyok szokva a horgászok füllentéseihez, de a történet, amit hallani fogok, olyan elképesztő, hogy ilyet kitalálni sem lehet. Egy horgász, Kun Lang élénken emlékszik egy burmai párra, akik 3 éve kígyófejű halra jöttek.จ่อหน้ากันอย่างนี้ปลามาอย่างนี้มาจ่อหน้าอย่างนี้กับคนแบบนี้ปืนคนก็ยิงอยู่จ่ออย่างนี้ปลาอยู่หน้าตรงอย่างนี้พอยิงไปแล้วเนี่ยลูกเหล็กมันจะเข้าไปนี่มันไม่เข้านี่เหนียวไกลปุ๊บลูกเหล็กนี่พุ่งปุ๊ดไอ้นี่ปลามันก็เสือกเข้ามาพุเข้านี่ทะลุหน้ากากตัวนี้ A horgász a víz alatt telibe találta a kígyófejűt. De az nem állt meg, csak úszott felé. A szigony vége átszúrta a férfi koponyáját.
A felesége ekkor még a csónakban ült. Végül ő merült alá és találta meg a holttestet. Eleinte kételkedtem a történetekben. Nem gondoltam, hogy egy kígyófejű hal képes halálos balesetet okozni. De most mégis erről hallottunk egy igen megrázó történetet. Szándékosan időzítettem az utazásomat úgy, hogy az egybeessen a vörössávos kígyófejű halak szaporodási időszakával. Ekkor a legagresszívabbak, ugyanis mindentől óvják kicsinyeiket. Pillanatnyi fodrozódás jelzi, hogy az ivadékok hol jöttek fel levegőért. A csalit éppen oda irányítom, hogy kiprovokáljam az egyik szülő támadását. Azonban úgy tűnik, hogy a ravaszhalak jól ismerik a csalétkeket. Csupán egy 25 centis növendék próbálkozik. Kis halacska. A zuhogó esőben hamarosan nem lehet majd látni, hol vannak a kicsik, se a szülők figyelmét nem tudom majd felkelteni. Így igyekszem a halak figyelmét felhívni a csalira. Ha nyugodt a víz, nem kell ilyenekkel foglalkozni. Ám esőben jóval közelebb kell dobni a csalit ahhoz, hogy a halak észre is vegyék. Az idő nem javul, és azt is közölték, hogy bár nem tudom mi okból kifolyólag, de nem horgászhatok itt tovább. Így ha végre szemtől szembe akarok kerülni ezzel a szörnyeteggel, össze kell pakolnom, és új taktikát választanom. Visszatérek a guruhoz. A tervem, hogy együtt merülök vele, amikor ismét vadászni indul. Mindössze egy régi búvárszemüveggel és egy szigonypuskával felfegyverkezve. A hullámzó vízben nehezemre esik megtalálni az ivadékrajt, de Dár gyakorlott szemével azonnal kiszúrja az enyhe fodrozódást, ami elárulja hollétüket. Mehetünk? Prédánkat megtaláltuk, kezdődhet a vadászat. Kezdek ideges lenni. Odalent egy teljesen más világ vár. Egy kis kamerát is magammal viszek, remélve, hogy lencse végre kaphatom a kibontakozó drámát. Szabad tüdővel merülünk, így igyekszünk a lehető legközelebb lopakodni prédánkhoz, mielőtt alámerülnénk. Ám amikor Dár hirtelen, nyom nélkül elmerül, alig tudom követni. A rossz idő felkavarta a vizet, és egyedül, Dár nélkül a pánik kerülget. Véletlenül le is szigonyozhat. A rossz látási viszonyok még neki is feladják a leckét. Alig látni valamit odalent. Kezdem azt hinni, hogy ez nem volt valami jó ötlet. Úgy érzem, mintha én lennék a csali. De túl késő kiszállni. Dár a végletekig elszánt. Amikor az ivadékok ismét a felszínre jönnek, újra elindulunk. Prédánk azonban eltűnt a zavaros vízben, így Dár csupán ösztöneire hagyatkozik. Csőre tölt, közel vagyunk.
Hirtelen a raj közepén találjuk magunkat. Megvan. Azt hiszem, megvan egy. Arrébb megyek, nehogy útban legyek. Egyetlen jól irányzott lövéssel Dár megfogott egy kígyófejű halat. Egy csónakban ülve lógatni a csalit a vízbe, ehhez képest gyerekjáték. Bár telibe találta, úgy tűnik, a hal szerint ez csupán karcolás. Nem tetszik neki. Az agresszív viselkedéséről szóló történeteket hallva, és a szombatlábán látott sebek után tudom, mire képes ez a víziszörny. Itt is van. Milyen gyönyörű a színe. Így jól látják az ivadékok. Arra számítottam, hogy a halat tálaljuk fel vacsorára. A sors különös fintoraként azonban valamiért szinte sértetlen. A szigony ugyan átszúrta a hátizmát, de nem ért létfontosságú szervet. Vissza fogjuk engedni. Remek, fel fog épülni. Csak azt remélem, hogy nem fordul vissza és harap ki bosszúból belőlem egy darabot. Már úszik is. Remek látni, hogy visszatér utódaihoz. Nem erre számítottunk, ha szigonnyal fogunk ki egy halat. Többször kerültem már szemtől szembe veszélyes halakkal, ám mindközül ez volt a legidegtépőbb. Odalent a zavaros vízben semmit sem láttam. Nem tudtam, hogy a hal fog rám támadni, vagy Dár szigonyának végére tűzve végzem. Utam során jobban megismertem a kígyófejű halakat. A két faj, mely eljutott Amerikába, az emberekre ugyan nem jelent közvetlen veszélyt, de jelenlétük hatására épp egy természeti katasztrófa van kibontakozóban. Dél-Kelet-Ázsiában azonban találkoztam egy rokonukkal, ami kiérdemli a víziszörny nevet, és már ez is kopogtat az államok ajtaján.